Sziasztok fiúk, lányok, ez itt a legújabb The Junior Boss csatorna. Első videóm ez lesz ugye a New Career Manager mód. Az előző 3 videómat tiltották ugye, mert hogy clickbaitet kaptam. Ma a zenék túl hangosan kihallatszódtak. Ebben nem fogok még meccset játszani. Ebben megcsinálom a karakteremet. És igazolom a játékost, a csapatokat. Ugye, és akkor majd megnézzük, hogy a mester mit fog belőle kialakítani. Azt tudni, a Liga 2-ből fogok indulni, az biztos. Vagy másodosztály, vagy ki hogy mondja. Aztán meglátjuk, milyen hosszúra sikeredik ez a videó. Az a célunk, hogy feljussunk minél tovább. Ugye feljutni a Premier Ligába, utána bejutni a Bajnokok Ligájába, és utána megnyerni ugye szintén a Premier Ligát és a Bajnokok Ligáját egybe, és utána majd lesznek a kick-off meccsek, meg minden ilyesmi. Na tehát akkor itt van a karakterünk, így fog kinézni. Szerintem ez egy tökéletes kezdés a Liga másodosztályba, az angol másodosztályba, a haja minden. Elment a fodrászhoz a mester. Create your club. Ugye a Junior FC az megmarad. Junior FC. JFC lesz itt meg. Ugye akkor az Anglia másodosztály, kiejtsük ezt a Kugli Buglit, és ugye a megmaradt Salford City lesz a mi nagy riválisunk. Itt egy fekete neonzöld lesz, az biztos. Aztán meglátjuk, hogy mit tudunk belőle kialakítani. Ez tökéletes szerintem. Itt lesz egy fekete-piros. Fekete-piros ugye, és aztán meglátjuk, hogy mi lesz ennek a végkimenetele, de szerintem ez tökéletes ide. Aztán meglátjuk, itt meg egy fekete-fehéret fogok ugye, az ilyen, mert szerintem minden csapatnál van egy olyan, ha nem is fekete, akkor lila-fekete, tehát hogy van ilyen. Minden csapatnál van egy ilyen szerintem, hanem harmadmeznek, akkor tudom, 100-nak, de van a tartalékba. De szerintem legyen egy ilyen letisztult, nem? Így, ez ilyen jó, letisztult Nike. Itt lesz egy kék mezőnk a kapusunknak. Ő sem maradjon el a színválasztásokból. Úgy a logónak szeretném azt, ami volt. Az nekem nagyon tetszett. Ez a kék. Borzasztóan jól néz ki. A Longview Stadium ugye. Ott a Mercedes kölcsönzők vannak, meg ugye az állatkert ott van körülötte. Minden nagyon szép. Ennek a neve lesz, hogy Mester Training. Mester Training, ugye ide jönnek majd a labdarúgók edzeni, más nem jól megedzetjük őket, hogy soha többé ne akarjanak ide jönni.
Egy ilyen piros-kék egyenlőre elég. Jó, színes legyen. Szeretjük a színeset. Ugye hát ez lesz egy ilyen kis karikás. Nem, de mit akarjátok? Hol van az? Black. Legyen fekete csíkunk, gyerekek. Én szerintem ez tök menő. És akkor átrakom még a padot is feketére. Ez nem a pad volt. Ugye itt az maradhat kék, itt belül legyen fekete. Én azt mondom. Na ez gyerekek. Komment szekcióban le lehet írni amúgy, hogy majd player karrier módba kinek játszom végig a karrierjét, vagy bármi. Mert lesz olyan is, lesz Ultimate Team-em is majd mikor. Hát mikor be fogom mutatni, akkor lesz. Azt még nem döntöttem, hogy mikor, de szeretnék olyat is feltenni majd. Ezt nem tudom hány perces videó lesz. Légy szíves, ne kövezzetek meg. Nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, mert minden nap fogok feltölteni, és minden nap fogom folytatni. Ugye itt kéne nekünk a Valencia, amit fogalmam sincs, hogy hol. Na, hát sokáig nem kellett keresni. Vannak, tudok egy nagyon jó, az nagyon tetszik annak. Ugye itt a Real Madrid, ugye azt is már, aki nézte az első 2 videómat, azt tudja, hogy én Real Madridnak szurkolok, de semmi bajom nincs más csapattal, szögezzük le. Ugye Ronaldo a kedvenc játékosom, Messit is utálom, az anyámat már eldobom. Messit is bírom, ugye cselezésekben ő jobb, mint Ronaldo, de tehát a Ronaldo lövésébe, aki beleáll, az már halott, tehát majd a kertbe el lehet ásni, mindenki magának eldönti. Ugye itt 5 csillagot kap mindenki, vagyis nem mindenki, fiatalok, ugye itt custom 1 millió, az tökéletes elindulni. Utána majd játékosokat mindenkit eladunk a picsába. Igen, advance, igen, mehetünk tovább, haladhatnánk gyorsabban is, de tudom. Ez kell nekünk, euró, stric, mik, muk, nem baj, nyomjad neki. Transfer, normális, nem kell nekem itt izé. Igen. Ugye itt az első részben, ugye itt szapatott meg minket, egy nem is a másodikban volt, hogy itt szapatott meg minket a játék. De utána most kijavítottuk. És akkor itt ugye 5 percesek legyenek, mindenféle idő, world class szint, aztán meglátjuk, hogy mit alakítunk. Ezt nem tudom mi, itt igen, aktív, minden aktív, el lehet indítani. Nyomjuk neki srácok 1000-rel. Csak ittam egy kicsit. Első dolgunk az lesz, hogy mindenkit átadó listára teszünk. Azt is, aki nem akarja, mert nem kérdezzük meg tőlük, csak csináljuk. Jobb lenne így, ha lenne csetem és kamerám, de még egyiket sem bírtam elintézni. Mert ahhoz jól olvastam, kell 50 feliratkozó, hogy live-olni tudjak, vagy hogy van ez a Youtube-on. Tehát, hogy igen, ugye ide, hogy kell majd az elmentéshez, tudjuk, hogy mi a szoszi bobó. Írd meg, majd megtanulok. Junior. Boss.
ugye, igen, Create New Career, aztán, hogy Create New, újra kell kezdeni az egészet, na mindegy. Hopp, ott a Junior Boss, figyeljétek. Bocsi a videó minőségért, de ezen javítani fogunk majd valahogy valamikor. Ott jobblan nézett volna neki, most felmutatja a fekete-fehéret, nem pont a zöldet, na mindegy. Ugye, meg fogjuk nézni, hogy mi van itten a jegyzetben. Meg kell nyerni a fakupát meg kell nyerni, az Eiffel Liga kupát meg kell nyerni, vagyis nem. Meg kell nyerni a másodosztályt. Az anyámat eldobom. Hát Creed, igen, Reap, Scout, nem, még semmit nem csinálunk. Itt nézzük az inboxot. Igen, köszöntjük a klubunkba, reméljük, bla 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 bla. Igen, Scout. Nem érdekel minket, játékosok még nem brinyálnak, mert még nem tudják, hogy el lesznek adva. Ugye itt vagyunk akkor. A Squat Hub. Eladunk mindenkit, nagyon szépen fognak itt pörögni. A Young is, a Herbert is, ennyi kapus nem is értem, hogy minek 3. Majd nekünk lesz, nem tudom mennyi. Ugye fiúk, lányok, akkor itt vagyunk a Makrekiszt. Ugye ez lesz a kezdőnk, nem is kezdőnk, ezek lesznek majd a mi játékosaink. Megmutatom. Ugye Gabriel Makrekis lesz majd a cserepadon, jó lesz CDM RB-be majd. Habib Maiga lesz a CDM-ünk. Ugye Mike Boama, ő lesz a CB-nk majd a cserepadon. Darcevic LB-be lesz padon. Mohamed Abufani CM, CDM, padon lesz ő is, Christopher Zakariassen szintén padon lesz, Can RM elemet tud, Mihály Kata CM, CDM, ő is padon lesz, itt a kezdő 11, Dibusz Dénes kapuba, Attila Fiola RB, Mohamed Simakan CB, Ibrahim Sisi CB, Jordi Alba LB, Madi Kamara CDM, Tiamau Bakayoko CDM, Nabi Keita CM, vagyis ő fog camot játszani, és itt 3 meglepő igazolásunk van, inkább 2, de meg fogjátok látni azt a 3-at, hogy bekerült egy új játékos, Miguel Almiron, ami nagyon szépeket játszott, ha jól emlékszem és nem csal az emlékezetem, a Newcastle United-ba, és ő most ide fog jönni. Van még együnk majd, csak ő most kizárjuk egy kicsit. Barnabás Varga, nem rá gondoltam, de ő a 4. Tehát kell egy ilyen csata, és itt van a minden idők egyik, hanem a második legjobb focistája, mert ugye a legelső nálam Cristiano Ronaldo, de őt nem bírjuk leigazolni, mert 39 éves is már nem bírjuk. Lionel Messi lesz az ervénk, srácok, tehát kell egy húzó ember, kell egy csapatkapitány. Mondtam, hogy nem vagyok rosszba Messivel, nincsen semmi bajom vele. Ő kell nekünk. Ő az egyik leghíresebb nevünk. Ők már padon vannak, Ádám Martin, tehát ő katasztrofális, de kell egy ilyen, mit tudom, milyen emberünk. Luis Suarez, ugye a harapós kutya. Ugye ő is jön csatárba majd. Ő padon lesz. Ugye ő padon lesz, és Mihály Kata lesz majd hát így majd, ha valaki piros lapot kap, beugrik a padra. Botka Endre is ilyen, csak hogy kell legyen emberünk. És ugye a szappanos, hogy a börtönben ugye lejtik a szappant, akkor mindig ő szokta felvenni, ez szappanordogoló gyerekem van, ilyen nekem. Aztán
most csináljuk a pénzt. Tehát így bemutattam, hogy mi a helyzet, hogy mi a Dandy Duo, aztán itt kell nyomni egy-két ilyet, mert ugye a Scout így 10 napos, tehát és remélem nem fog senki eligazolni, aki free agentbe van addig. Igaz, srácok? Mert akkor cumbi van a bablevesbe. És már valaki menni fog itten el tőlünk, ugye, 18 millióért a Besiktashoz, Nichols, menjél fiam, Isten veled. Ezt kíváncsi leszek, hogy a mester milyen csapatot fog tudni összeaprítani ezekből. Két offerünk is van. Persze eladjuk őket 28 millióért, de kipróbáljuk szedni a 35-öt is. Herbert, reméljük elkapnak 35 milliót érted. Remélje mindenki is. Na, akkor 35 millió. Nézzük. Még egyel lejjebb, 1-2, 35. Nem jó. Akkor ő nem megy, ő majd későbbiekben fog elmenni. Igaz, nekem az lett volna jó, ha mindenki el tud menni. De el is fognak, mert ilyet akkor többet nem csinálok, csak ha nagyobb a játékos értéke. Ugye nekem itt vannak olyanok, hogy Scout, nem nézzük meg őket, mert tudjuk, hogy mit rejtenek. És kéne nekem, akit el is vittek valakit, szerintem aki 15 vagy 10 mennyi millióért elvitték. Nagyon jó. Mennyi már gyorsabban állna. Köszönjük szépen, csak ittam. Jake Nichols, 18 millió. Ami nagyon jó jön a kasztába. A értékelés természetesen. Még egyet rádúrantok. Még egy napot. Így né. Hát akkor igaz. Eljöttek a kupamérkőzéseknek, hogy majd kit fogok kiválasztani, természetesen ahol a legtöbb pénzt kapok. Téged se érdekel, mennyi hazafelett 15 millióért elvitték. Pontosabban 14,2 F értékelés, a kurva nyádat, akkor na mindegy, bocsánat, kisípolja majd aki akarja. Ezt jó. Transfer. Ugye, nézzük akkor a free agenteseket, ugye nem ment el senki, remélem. Ugye, nem, ő sem ment, nem. Nagyon jó, nagyon jó. Akkor elkezdjük a kezdő 11-et. 4,5 millióért, remélem. Tudok adni érte valakit. Elsőnek nem, köszönjük szépen, nem. Úristen, nem. Az sem. Őt sem, nem. Hát akkor mennyi 4,5. 4,5, ott van, Perkálom is, Debuszkel lesz a csapatba, ezt tudja mindenki. Úgyhogy nem nézzük végig itt ezt hogy bejön az edző, stb. Mert nem, tehát hogy haladni szeretnék, szerintem ti is, ugye ő akkor lenne egy én nem szeretnék nagyon senkinek kruciált adni, tudjátok ilyen, mert aki már tényleg kruciális játékos. Persze 2 év tökéletes, vagy 2 évnek. Addigra minden igaz, akkor a Champions League felmegyünk a Premier League előtt, ami van bajnokság. 17, akkor kapsz egy 25-öt. Reméljük elfogadod, és mehetsz is a kapuba. A kapusunk Pipa.
megérkezett, reméljük a teszteken átment, nem nézzük végig. De az értékelés szerint átment a Creston, nem tesztet mondtam, remélem nem Crestert. De Cresser, ha arra is gondoljatok, akkor így igaz, 500 000 tökéletes, adunk neki 17 000 fizetést, aztán nyomja nekem itt a bőrt. Igen, lefizettük. Így igaz, ő akkor importjátékos lesz. Hogy felugrott, majdnem kiesett a székből, semmi pánik. 2 évre tökéletes neki. És akkor ő mondja is, hogy szeretné, meg elfogadom természetesen. Oké. Megérkezett az erbénk is. Ugye én 4-4-3 atakba fogok játszani. A legkedveltebb formációm. Azt kell tudni róla, hogy azzal elég sok gólt lehet szerezni. Pontosan. Mert ott, ha megnézed, akkor mikor az ellenfél támad, akkor 6 ember védekezik, ugye? De mikor mi támadunk, akkor meg 4 támad, és a védekező 2 középpályás, az meg igenis visszajön. Ami nagy baj, hogy Simakan nem fogjuk tudni leigazolni. Oppá. Aha. Értem, akkor már is akkor a Boama fog jönni oda nekem. És Simakan nem. Ez egy hihetetlen fordulat, gyerekek. Már én ezt nem figyeltem, hogy most itt lehet, most ilyen, mert én elvileg jó számoltam minden. 300 000 forintot kérnek érte? Fű, nem vitték túlzásba, fiúk, lányok. 300 000, hát én adok akkor 1, 2, 3, 4, 5-öt. Úgy nagyjából, úgy nekem az tökéletes. Majd én tudom. Srácok, ő 16-os. Én nem azt nézem, hogy mekkora most 90-es OVR van neki, vagy 56-os, vagy 20-as, vagy még OVR-es neki, mert olyan szar. Hanem nem. Én azt nézem neki, hogy igenis, én szeretném őt a csapatba látni, és én fel fogom őt fejleszteni, mert még egy 21 éves, és még neki van hova fejlődni. Tehát ő kap tőlem egy 5 éves szerződést, amit nem fogad, akkor lesz 2, akkor kap olyannyit, mint ahogy Debuszék kapták. 15 000 szerintem bőven, 1, 2, 3, 4, 5, 15 000 szerintem nagyon jó. És akkor Boama meg is érkezett a csapatba. Nagyon jó. Michael. Ő a Michael Jordannek a fia. Sokan nem tudják, de el van titkolva szerintem. A mester úgy hallotta az egyik hírlaborba, hogy ő hát eltitkolt fiú. Tehát, hogy azt nem fogjuk kideríteni, hogy kinől, csak az, hogy Michael Jordan az apja. Szóval ő akkor ember lesz szerintem, hogy még a gólyát is lefejeli, ami a levegőbe repül, ugye az állatkertbe. Kap egy 2 milliót, azt el kell fogadni, nincs hülyeség, nincs semmi. 2 millió 100, ott is vagyunk a szeren. Ugye, akit nézek még, hogy kit nem tudnánk leigazolni majd, az ugye csak ő volt, a Boama fiú, a többi az mind meg lehet. Ugye akkor szerintem a szappanos se fog fogni eljönni szerintem. De majd ezt is meglátjuk. Importra természetesen. Szeretnék olyat is, ugye tudjátok fiúk, ha meg lesz megnyerjük a Bajnokok Ligáját, a Premier Ligát, így ezt egybe.
Tehát akkor ennek vége lesz, ennek a szezonnek, és akkor szeretnék egy olyat, hogy például a Real Madridot visszük 3 évig, én leszek a menedzsere, a mester, aztán meglátjuk, hogy mire jutunk, vagy player módba, mit tudom én, Lamine Yamal, ugye, fiatal feltörekvő, akkor a potenciál van benne, szerintem mint 3 elefántnak a súlya, de ennyi, ez van. Itt ezt egy 5 millióért el kéne hozni, aztán megnézzük, mire jutunk. Aztán the Junior Boss, már good to see you. Nézzük, hogy mi lesz itt ennek a megoldó kulcsa. Hogy is mondtam, szeretnénk neki 5 milliót adni, azt hiszem így igaz, 5 millió. Ha nem lesz jó, akkor cumi. Nem, jó lesz az, csak már 11 milliónk van, igen srácok, és hát Messi csere lesz, Almiron csere lesz, Kamara Bakayoko. Hú, ezeket mind cserélni fogom. Nem lesz pénzünk, gyerekek, másra. Alba ugye megérkezett, akkor már védelem és a kapu tisztában is van. Szeretnék akkor neki adni egy important. Aki nálam a gót, az fog csak kruciálisat kapni, tehát ezt tudni kell rólam. Aztán ki tudja. Kamara, megnézzük mennyit fog kapni, mennyit kell érte fizetni. Reméljük, hogy nem sokat. 3 millió. 3 csillió. Madi Kamara. 3 és felett adok érte. Ez jó kell legyen. Ja, és ebbe a liga másodosztályba, angol másodosztályba rengeteg szimulálás lesz, tehát nem itt fogok játszogatni, hogy a liga másodosztályból jussak már fel, hogy én játszok, nem. Itt majd a kis pinyő megoldja nekünk, ugye, aztán meglátjuk, hogy mit fog csinálni Pinyő bácsi. Én majd a nagyobb csapatok ellen, igaz, a természetes kupákat én fogom játszani, tehát azt nem pinyőzzük, nem. De ahogy lesz, tehát hogy igaz, ez volt kezdő 11-jel, hogy ott van Messi, Varga, Almiron, Keita, Bakayoko, Kamara, Jordi Alba, Cissé, Bouma, Fiola, Dibus, tehát ezzel azért hát illene az első osztályt, szerintem bajnokok kéne legyünk szerintem. Tehát egy importot kap, természetesen. Szerintem főleg egy kicsit messzitől féljünk, de nem hiszem, hogy sok fog kerülni. Igaz, olyan hülye vagyok, mert már meg tudnám nézni, de nem fogom megnézni azért se. Madi Kamara 3,5 C értékelés. Bakayoko. Hát ő egy 2 milláért el kell hozzuk, tehát muszáj lenne. Két milla ott van, köszönjük szépen. Remélem, hogy maradt annyi fizetési büdzsé, amiből őt ki tudjuk fizetni, és még pont annyi van. Mi is kell? Igen, import. Természetesen 2 évre.
és hogy neki adok 30-at, akkor 25 000 fog kerülni neki. 25 000 fog kerülni Kétának, az neki jó. De az első szimulálás szerintem most meg fog történni, mert már nincsen annyi fizetésem, hogy én tudjak játszani. D-értékelés, nem baj, senkit nem érdekel. A squad, ugye, team management, ez nem tudom milyen felállás akar lenni. Négy, három attackot szeretném látni itt előttem. 4-3-3 attack. Ugye itt majd ezeket, hogy ki mit csináljon, hogy nem sima ball playing, nem balance, hogy nem minden balanszon legyen, majd ezt akkor lesz megcsinálva, már a teljes csapatom megvan. De aki megvan, az már kerüljön befele, és jó sok kevés ember van, hála Istennek, abból, amit én nem fogok felhasználni. Ugye, a Bohama fiú, Sziszé, vagy nem is, hát lesz szimuláció, rengeteg, de az a highlights-ok lesznek több inkább. Tehát, hogy highlights-ot akarok. És ott is Pinyő csinálja, tehát a highlights-ból ott van Pinyő bácsi. Ugye, és akkor ez vagyunk mi. Aztán megnézzük, hogy mire jutunk. Hát remélem nyerünk, ha arra jutunk, hogy nyerünk. Ugye itt van Advance. Patrick Schick kezdve a Borussia Dortmund leigazolta. Az egy érdekes. Várjatok, hogy 5-4. Ja, hogy ennyi nap múlva játsszuk a meccset. Ja, hát lett volna akkor időm. Ugye? Mert hogy itt lennének ilyenek, akik el akarnak menni. Igaz, nem sok, de van. Matchday, ugye? Tehát akkor az én kezdőm az Debusz, kapuba a jobb oldalt Fiola, középen Bohama Sziszé, bal oldalt Jordi Alba, középen Bakayoko Kamara. Ez az én 11-em, úgy 11, hogy az első 4-et nem fogom mondani, mert az nekem nem kell. Quick Sim, megnyer. Summer szerintem kiadott egy büntetőt. Na ezért kell nekünk oda Barnabás. Hogy az ilyen suhamereket, segítsd, egy nyelvkönyvet szeretnék, jó? Karácsonyra majd. Schumachert szóval. Majd, na, értitek. Erre a meccsre azért jó lenne egy olyan emberem, akit eladok. Itt jön egy Kaszadi is. Érte, nem kapunk többet, de már többet kapunk, mint amennyit ér. Na, most jöjjön már valaki, nem veszel semmit. Akkor ez is egy pinyő lesz. Ugyanaz a felállásunk. Quick Sim. És megnézzük Pinyó mit tud alkotni. Pinyő nyert, tehát
Bakayoko a gólszerző, azt nem is értem, hogy majdnem, hogy ő a védekező középpályás, nem tudom, hogy pont ő szerző volt, de hála Istennek. Akkor ez azt fedezi, hogy jók lettek mit én akartam, innen eltűnt az egyik játékos, azt most megmondom neked. Na mindegy. Hopp, itt. Az kell, egy 120 millió, légy szíves, durranjon a papának a zsebbe. Azt nagyon oldjuk meg egy 120 misivel. Légy szíves. Egy 120-at szeretnék, légy szíves. Remélem nem küldesz el a jó kurva anyámba. 113, tökéletes, ennyi. A 32, tökéletes. Csak jó lenne már eladni 3 nap alatt valakit, hogy tudjak igazolni. Mert nem, jó, itt lesz. Remélem a 120 000-es Durantnak is, légy szíves, kérem. Kérem a 120 000-es, légy szíves, papa. Légy szíves, ki vagy United, nem, Lille 13 millió. Az arra jó, hogy nem tudom, mire jó amúgy. Hopp, itt várjatok. 2 milliós játékos is elment. Még valaki, a 120. Nem, 30 milliós játék. Na, hát túl van a 113 milliós játékos már. Hát azt nem veszik meg. Nem baj, addig van még 2 nap. 1, 2. És itt, hopp, itt van. Na, én ezt mondtam nektek. Itt a 113 millió. Gyorsan jött a papának zseb, vagy 150 misike. Mehetsz a Unitedhoz, úgyis csutka utolsó, majdnem 13-ok körülbelül. Aztán majd ott találkozunk, szerintem már ki fogtok esni, mire én odáig feljutok. Szóval jók vagyunk. Transfer Hub. Mehetünk tovább. Ugye Hobbit Mihály Katának lett egy csapata azóta, ami nekem nem jó, de Botkán jó. Így igaz, akkor hol is tartottunk? Navi Keita, ugye 3 millióért jön ide. Kamarát sikerült leigazoljuk. Bakayokót sikerült leigazoljuk. Jordi Albát sikerült leigazoljuk. Cissé, Balma, Fiola és Dibuszt is sikerült leigazoljuk. Aminek amúgy nagyon örülök. Örül a mester, nagyon örül a mester már. Mert ők a jók. Ugye, aki így nem itt kezdte, hanem a Premier Ligába, mert a 100-ból 99 a Premier Ligába kezdi ezt a menedzser karriermódot. Én nem. Én azt szeretem, hogy kihívások, fel kell jutni, nehéz lesz, tudom, a kupát meg kell nyerni, kapok egy Newcastle-t, Real Madridot nem kaphatok, kapok egy Manchester City-t, mit csinálok vele, körbesípol, maximum a bíró engemet, hogy takarodjak le, ne akar ő már 90 percet gyalogolni a pályán az én 16-osok körül, de ez van. Tehát, hogy nem tudok ezzel mit csinálni. És nem tudok ilyen Barcelona, Real Madridból igazolni, mert senki nem fog lejönni a top 5 ligából, a Junior FC-be, a Liga 2-be, a másodosztályba. Mert nem fognak lejönni, de a Junior FC ott lenne a Premier Ligába, hidd el, hogy eljönnének, tehát ennyi a különbség. Szóval itt nem az a lényeg, itt nem pénzéhes senki, mert én fizetnék, hidd el, kellene Mohamed Salah, fizetnék neki 500 000 fizetést, tehát leszarnám, csak jöjjön, hogy mit tudom, vernem egy csengént vagy 20 gólt, de nem fog eljönni. Happy. Happy, happy, happy. Almiron, RV. Mondtam, hogy ezt végig fogjátok nézni, kit igazolok, hogy igazolok. Ha bárki le szeretne másolni, akkor itt lesznek, hogy már nem kell nekik scoutolni, itt lesz, hogy például 3 millió, mit tudom én, Varga Barnabás, és akkor megvan. Hoppá! Miguel Almiron nem fog csatlakozni hozzánk, ami az egy, akkor Suarez lesz a mi jobboldali szélsőnk.
És Botka Endre fog menni a padra. Tehát akkor Suárez, gyere a papához, 7 millióért. A harapós, ugye, sokak kedvence, mely majd ott harabdálni fog elő. A védőket. Milyen dibuzdénes kérsz te, tajparaszt? Ha megmutatom neked ki a dibuzdénes, adok 10 milliót, azt inkább azt vigyed, ne dibuzdénes, bazd meg. Ez hülye. Ha adok neki gyorsan egy mentőszolgálatot, hogy elvigyék a fejét a Miami edzőjének. Ha mindjárt szívrombot fog kapni, hogy Messi is jön velünk. Azt hiszem, akkor mi lesz? Én nem tudom. De még egyszer kapus kér, akkor seggébe dugom a pálcám. Ő Krúsiát kap, tehát ő. Szerintem a Barcelona korszakába szerintem ő letette az asztalra, amit lehetett. És annyi fizetés kér, hogy szerintem a kutyám többet teszik, meg a macskáink összevéve, tehát mindegy. $10 millió kerek euró. Barnabás Varga 6 millióért jöhet is. Hét és fél, jöjjön. Most azonnal már én a padon szeretném látni, vagyis nem őt, hanem az edzőt, hogy játszunk. A mestert. Varga Barnabás biztos nem lesz padon, tehát ő ott lesz először majd a gólokat szépen, lassantatáson. Importot kap, persze még. Lehet 2 év múlva, amikor meg kell hosszabbítani azt a 2 év szerződést, akkor lehet már kruciálisat fog kapni, de nem hiszem, hogy fog hosszabbítani, mert már így is 30 éves. Igen, 30 000 eurós fizetés. $7,5 millió euró, majdnem. Lionel Messi. Mondom Lionel Messi. Majdnem megijedtem, mondom, hogy free agent, Lionel Messi, ugye vagy? Kirúgták az edzőtől, meghallották, hogy mi le akarjuk szerződtetni, vagy mi az Isten van már itten. Ennyi. Lehet, hogy 8 milliót elveszítettünk rajta, ha nem 10, de legalább így egy játékosommal kevesebb, akit én nem akarok a klubomba látni, és Lionel Messit, akit meg szeretnék látni, ugye a csapatkapitányunkat majd. Ő meg már itt lesz a csapatba. Kruciális csapatkapitányunk. Akinek lesz egy olyan neve, hogy Ronaldo, írjátok már meg a kommentbe. Kerestek olyan játékosokat, akinek van olyan nevébe, hogy Ronaldo, mert le szeretnénk igazolni, hogy nem ő a GOAT, de hogy egy Ronaldo játékosunk azért legyen már. Tehát, hogy aztán írjatok többet, kiválasszuk együtt, aztán majd látjuk, hogy mi a helyzet a bogyóba. Itt van Lionel Messi, ugye írja alá a labdát, megszereztük, őt a mester már tártkarokkal várja, ő azért már komoly edzőcipőt kap, nincs elhízás, akkora vádlia van, hogy már majdnem szétburran az edzőnadrága is. Azt hiszem, mondja a mesternek, hogy már túl is teljesített, ott 23-as messz, azt majd leváltjuk majd egy 10-esre. Hallod, ennyien szerintem nem fotózták még élőben, amennyien most fotózzák Messit.
Azt az anyámat. Azt fotózták egyszerre 10. Egy pólóba. Hogy ez az öltözőbe vetkőzik. Ugye akkor a kezdő 11-ünk ezzel meg is lenne. Akkor jöhetnek a padra. Azt nézzük már meg, hogy szappanopera az nem fog hozzánk jönni. Akkor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ádám Martin lesz akkor az egyedül, ami nem fog kell lenni nekünk, csak ott majd lesz úgy, ha valakinek valami baja van. Aztán 1, 2, 3, ugye. Bocsi srácok, hogy így számolom, azért számolom így, mert hülye vagyok matekból. Hanem, hogy így messze nyomom, akkor már úgy, ha nem is odafigyelek, akkor is tudom, hogy 3 milliót adok neki, nem fogom elérni 30-ra, vagy bármi ilyesmi. Ugye Messinek most a korszaka az Inter Miami-ban amúgy szerintem beindult, igaz, múltkor láttam azt a TikTokon, vagy hol is láttam, hogy elcsendesített egy egész, nem is tudom kit ellen játszottak, Mexikó vagy Oroszországnak valami csapata ellen, hogy ott mutatta, hogy hány világbajnokságot nyert, hány VB-t, ugye. Hát importot kapsz, persze, majd a padon importolsz, aztán meg lesz. 2 évre importolsz a padon. Azt hittem még az árat is megmondott, hogy hány ezeré importolsz a padon. Hát ez hülye. Nem kap semmilyen átigazolási bónuszt. Örüljön, hogy importolni fog a padon. Ugye? Egy 1,5 millió. Máiga. Ja, amúgy lehet az lesz a clickbaitünk, hogy ez egy gót, new contract, one gót, new contract. Lehet, ki tudja még mi fújja erre a szél. Hogyan szopik a ló, ilyesmi, hát ez ki tudja. Amúgy írjátok le, hogy szerintetek milyen kabalám lehet a tévé alatt, milyen plüss kabala, és hogy nektek milyen van otthon. Hát nem tévé, nem monitor, amúgy, de ez akkora, mint egy tévé, tehát, ja. $25,000-et adtam neki, remélem, mert most egyáltalán nem figyeltem oda. Hát így jó. Hát igen, kérdeztek mekkora monitoron játszok, 90 centi átlója van. 1 milliót kapnak csivicsér. Remélem el fogom tudni hozni annyiért, és nem küld el a jó édes kurva anyámba a bíró. Milyen bíró, már ne beszélek te is. A Ferencváros, a riporter, nem tudom miért rip, nem tudom milyen riporter jön el Ferencvárosba, és megkérdezi egymás, hogy legyen a Csivics, vagy nem tudom ezt, hogy gondolja a játék. Mondom, oda az edzőneveket kéne amúgy odara tenni, de mindegy. Dotációt kapsz, akkor importolni fogsz te is Makrikis mellett a padon. Szarügy lehet, de bíztató. Happy, happy, happy. Aztán
Eldácsivics. Hoppá, egy 8 millió, azért itt már bufáninak, amit lerakunk a padra, az 8 millió játékos. 3 játékosom nincs ennyi a kezdő 11-ből szerintem, de jól van. $8 millió, ennyi. Egy étterembe, közben hozzák neki a finom ebédet Kambodzsából. Mit tudom én, a levest is szereti Mohamed, mit tudom én, Szaúd-Arábia, vagy honnan van ez, nem tudom. Megnézzük, mit mondanak a rotációra, tökéletes. Makrakis meg azzal a fos 3 milliós értékével, az meg akar import lenni, na mindegy is. Majd én eldöntöm, úgyis padozni fog a fiatal ember. Aztán meglátjuk, hogy mind merre, hány méterre. Christopher Zachariasen 3,5 millióért elhozom. Zachariasen, igen. Ott már a kis mobilfülkéből vezetékes telefonhálózaton keresztül már mondják is neki, hogy rotációt kapsz, úgy gyere be. Ő meg azt mondta, hogy rendben, elvállalom ezt is. Ha már más nem tudja, akik hisztisek, ugye. Kíváncsi leszek Ádám Martinnak a reakciójára, amikor prospektet kap, vagy valami ilyesmit, vagy sporodik, mindegy. Hát de ez van. Majd mikor visszajött a dzsungelből, aztán majd megnézzük, hogy a gyorsaságán hogy bír fejlődni, mert nekem olyan csatár kell, olyan, mint egy Villám McQueen. Miraikot ugye nem fogjuk leszedni, tehát akkor Ádám Martin bekerül a kezdő be nem, hanem a padra. De ott fog elrohadni. Köszönöm szépen. Rotáció, persze, akkor rotálni fog. A kertbe rotálni fog tökéletesen. Majd lefogy. Ne értsetek föl, nem adagott emberekkel, vagy elhízott emberekkel van gondom, hanem hogy lassú. És nekem azt kell, hogy gyors játékot akarok, nem az, hogy felpasszolom és megtartsa a csatát. És nekem Varga Barnabás arra célra tökéletes, mert olyan, mint egy gepárd. Legalább érte tényleg nem kellett fizessek, gyerekek. Hát, hogy érte nem kellett fizetni, már Ádám Martin 0 euróból idejött. Rotáció Botkának is. Persze free agentből megmentem a karrierét, és még a importot akar csinálni. Hát ennyi importot. Erre kíváncsi leszek. Team management, ugye? Ugye ide jön Naby Keita. Így igaz. Center Varga Barnabás.
Jó lenne, a Messi játszana jobb oldalt, mert ballábas. Igen. És akkor Suárez meg döngetni a bal oldalt, amit majd megtanul idők után. Jó van, Ricsi, meg Hopi Bobby. Ádámunk, mert a padra ott van a helye. Makrakis is padon. Botka is a padon. Májga is a padon. Zakariassen is a padon. És nem utolsó sorba Csivics is. Tehát akkor még 4, 8, 12 vagy 16 játékos még el kéne adjak. Vagy kirúgni őket. Nem tudom, melyik lenne a jobb megoldás. De mindegy. Tehát akkor eddig ez a keret. Kapuba Dibusz, jobb oldalt Viola, középen Boama Cissé, bal oldalt Alba, középen CM-be Kamra ugye, Bakayoko Keita, jobb oldalt Messi, elől a világrangadós Varga Barnabás, és bal oldalt a harapófülű Suárez. Cserebe Abufani, Makrakis, Botka, Májga, Csivics, Zakariassen, Ádám Martin. Ugye itt vagyunk akkor a player role-oknál, hogy ki vagy mit fog csinálni. Dibusz lesz a sweeper keeper, a Viola fullback, Boama defender, de ez nem így lesz, most gyorsan ezt átteszem. Attacking wingert fog játszani, te is, ugye ez ilyen stopper lesz. Ő lesz a ball playing, hiding nem, box to box lesz. Box to box. Inside forward. Inside. Advance. Így igaz. Így fog kinézni. Így igen. Hogy ki lesz a csapatkapitány? Az a Leo Messi. Minden Messi fog rúgni, ahogy látom, tökéletes nekem az. És akkor nézzük meg, hogy kiket tudunk még igazolni kereten kívül. Még a Mateusz Szádanya mellett döntöttem, és őt akkor elkapjuk egy jó 7 millióért. De keveset mondtam, mert ugye ezt nem scoutoltam. De mindegy, akkor srácok. Hát játszunk egy meccset szerintem amúgy, már kijárna nekünk az is. Ugye harmadikok vagyunk. Szeretném látni, hogy a tabella, ott volt a tabella, jót nyomtam a 3 a tabella. Hogy akkor most nekem nyernem kell, igaz? És most játszok a Hübernen ellen, a Heremben a Malaga ellen, igen, ott szerintem a Heremben fog nyerni, akkor 6 pontja lesz nekem is, neki is, és a Naz Breda fog, új. A Petswolf fog, igen, a Herben, aha. Érdekes lesz ez a tabella, gyerekek.
Mert itt össze-vissza van minden. Egy kicsit kinyújtózkodtam magamat itt. Hátam mögött. Hát akkor kezdő 11-ünk, Deus a kapuba jobb oldalt, Fiola, belső védő Balma, Szüszé, baloldali védő Alba, középen CDM-ből ugye Bakayoko Kamra, mert előttük Keita, jobb oldalról Messi elől, Varga Barnabás és bal oldalról Suárez fogja nyomni őket. Szerintem bízzuk a highlights-ra. Bízzuk Pinyőre ezt is. Mint ahogy mondtam, sok meccset akarok játszani. És bízzuk Pinyőre. Azt mondhatjátok, hogy kupa meccs, de nem nagyon izgat engemet. Majd a Carabao kupa, a fakupa, ezek majd izgatni fognak a bőven. Ugye akkor itt vagyunk az első meccsünkön, a Junior FC ugye lesz szerintem idegenbe. Vagyis hazai pályán, Hibernian ellen. Nem hazai stadionunkba fogjuk játszani ezt a meccset, de remélem, hogy jó buli lesz. És kapunk is egy counterattackot, lehet nyomni neki, azt hiszem, mint a Gepard, úgy lehet nyomni neki, mert Lionel Messi el is indul vele. Lionel Messi elindul vele, beadja Varga Barnabásnak, Varga Barnabás lekezeli, ellövi ott a gól. Köszön szép. A mester nem hiába bízta Pinyőre ezt a meccset. Pinyő le tudja. Olyan szép volt ez a Varga Barnabás, tehát nem kapkodta el, egyből odaadta neki, és már lehetett menni, de kapunk még egy labdát, amivel Varga Barnabás nem fog tudni mit kezdeni, hogy Sziszének kellett menteni. És Szisé odaadja Bakayokónak, de Bakayokó nem engedte, hogy tovább játsszuk, vagyis a bíró. Junior fog szólózni, vagyis nem Junior, hanem Lionel Messi fog szólózni egyet, amit megnézzük, hogy mit tudunk belőle kialakítani. És Lionel Messi nem önzőzi el, Keitának passzol, Keita Madinak, Madi Messinek, Messi nem fogja elhibázni, ott van Lionel Messi 2-0. Pinyő bácsi elintézi ezt is, gyerekek. Pinyő elintézi. Ennyi, Varga Barnabás közrejátszott, Naby Keita közbejátszott, Bakayoko közbejátszott. Junior attack megint elindult a Junior FC Bakayoko révén. És Bakayoko oda is passzolt a Naby Keitának. Keita Madinak. És Keita vezeti a kapura. Keita el fogja vállalni. Keita beveri a hosszúba, de majdnem a kapust is kiverte. Közben a fogát. És Madi kivezeti. 2-0. Lionel Messi lőheti a büntetőt. A 47. percben. És nem fogja elhibázni. Biztos vagyok benne, hogy nem fogja elhibázni. Ezt lehet tudni, hogy miért nem adta meg, és hogy miért nem játszhattuk végig? Na mindegy, akkor nem foglalkozunk ilyenekkel, hanem azzal foglalkozunk, hogy ugye itt nekem lesz egy szabadrugásom. Ezt direkt csinálja a játék. Lionel Messi nem lesz önző. Lionel Messi Inter Miami csapattársának odapasszolja Luis Suáreznek, a harapós kutyának, a fülőnyúlnak, és ő is odaveri. 76. percben Junior FC Hibernian ellen 3-0. Pinyő tudja, mi a dolga. Nagyon tudja. A Junior FC szurkolói megvették az összes meszt a shopból, tehát majd nekünk is invitálni kell de élőbe, de először még csak Pinyőbe fogunk bízni. Nagyon szépen játszottak a fiatal emberek. Gyönyörű meccs volt. Junior FC Hibernian 3-0. És ugye itt vagyunk, megnézhetjük, hogy a tabellán hogy is szerepelünk. Bizonyára elég jól, mert ott vagyunk nem jutottunk tovább, hanem egyből a másodosztályba fogunk játszani. De akkor kíváncsi vagyok, hogy szerepeltünk a bajnokságba. Aminek részesei lehettünk, de nem fogjuk látni. De másodikok lettünk.
Az tökéletes. Gól különbséggel gyerekek, másodikok lettünk, egyáltalán több gól kellett volna, ami a büntető meg volt persze, és nem tudom, hogy miért nem adta meg. De akkor ezt elfogadjuk, persze bármennyire mehet, nem is nézzük az árát, csak hogy accept. 13 nap múlva már nyomhatjuk is a meccset, a Junior FC. Na hát akkor már itt is lennénk a Chesterfield ellen a Junior FC. Vendégben fogunk játszani, a keret nem változott semmit az előző meccshez képest, persze play highlights-ba fogjuk ezt is játszani, Pinyőre bízzuk. Gyönyörű meccs lesz, reméljük nyerni fogunk, már fel szeretnénk jutni a bajnokságba. Szimulálni meggondoltam magam, egy meccset se fogok, hanem így fogom highlights-okba játszani azt, amit szimulálnék. Tehát, hogy ezt vegyétek úgy, mintha ez egy szimuláció lenne, és a Chesterfield, írjátok le kommentbe, jól ejtem, a Junior FC ellen játszik. Persze vendégben kezdünk, a piros mezőnkbe játszunk, ami meglepő, de az a vendég. Itt a Junior FC szurkolók, itt a Chesterfield szurkolók között el vannak bújva, ahogy jól látom, rengeteg piros, talán több, mint a kék. Na mehet is. Highlights. Gyerünk Pinyó, nyomjuk meg. És Pinyőnek mi a dolga? Mi lesz a dolgunk? Egy szögletet kapunk a 15. percbe. Vagyis hazudok, ma a 14-be. Ott is vagyunk, Madi egy kapufát fejelt. Free kick. Szabadrúgással következünk a 32. percbe. Ezt is természetesen Lionel Messi adja be, de az egyik nézőnek akkora feje volt, kitakarta a látószöget. De semmi nem, mert Jordi Alba belövi a hosszúba. Egy szabadrugás követően kifejelték, még tudtak menteni, tisztázni az ellenfél védői, de utána megszereztük a labdát, és Jordi Alba hosszúba beverte. Junior FC 41. percben is jött egy Lionel Messi szöglettel, persze, azt is beadjuk. Kamara fejelt a fejle, de mellé fejelt a kapunak. 48. percben is jövünk egy szöglettel, ez a szögletnap. Szerintem szögletre nagyon sok volt itt a svájci fogadás, de Madi befejeli. Madi Kamra befejeli Lionel Messi szögletét, amit beadott, szépen a fejére varázsolt. Változott az eredmény. Chesterfield Junior FC 0-2. De még mindig kapunk egy lehetőséget. 51. percbe. Feltették Ádám Martint, most látom. Naby Keita Lionel Messinek passzolt, de Lionel Messi előtte való percben Naby Keitának kényszerítőből lett a gól, amit Lionel Messi gólra váltott. 0-3. Látszik, hogy ez a csapat fel akar jutni a Premier Ligáig, sőt megnyerni a Bajnokok Ligáját. 51. perc. A Chesterfield kontrázhat, amit meg fogunk állítani természetesen. Vagyis elvileg meg kéne állítani őket. Meg is állítja a Cissé szépen, és jött egy counterattack, azt mondta a bíró, hogy mehetünk. Hát akkor mi megyünk, csak hát Fityó kipasszolta az autóknak. Be kell számolni azt is, hogy 8 km/h fúj a szél, azt jelezte nekünk a játék, tehát az minket nem zavar meg, mert Messinek 120 km/h rúgja a kapura. Chesterfieldok 75. percben. És még mindig változatlan az állás, mert 0-3. Boama védekezhet, Boama megmutathatja, hogy késő. De megint Cissé fog tisztázni. Gyönyörű ollózással, fél ollóba ment el Cissé a gólvonalról.
Szabadrugás követően Junior FC 77. percben kapunk egy lehetőséget, amit Lionel Messi kapura fog tenni, mint a geci. Lionel Messi kapura teszi, és gól! Tehát, hogy 0-4. 77. percben. Valami kommentet szeretne valaki hozzáfűzni, azt nyugodtan lehet kommentálni. Hát nem véletlenül kellett, de Lionel Messi, ugye? Sajnos ki fog öregedni, ma a Premier Ligát szerintem majd csak a padról fogja tölteni, de nem baj. Mehetünk tovább, ugye, mert támad a Chesterfield, és Boamának kell itt tisztázni, és Boama fog is tisztázni, mert ha nem, akkor picsán rúgjuk. Mehet le akkor a padra, igaz fiúk? Így igaz, Boama tisztázott is. Kétszer is megmente a picsánkat. És lefújták a meccset, Chesterfield Junior FC 0-4, Lionel Messi vagy 3 góllal tudott az egyik szabadrugás, meg egy gólpaszt is kiosztott a fiatal ember. Boama gyönyörű volt, szép meccset játszottunk, Chesterfield Junior FC 0-4. És már egyből a tabella élére álltunk, ahogy látom, mert nem kaptunk egy gólt se, és remélem nem csal az emlékezetem, mert itt meg már jöhet két nap alatt jön a Carabao kupa, amit végig fogunk játszani, fiúk. Mert azt végig kell játszani, de én nem a Carabao kupára vagyok kíváncsi, hanem a rendes bajnokságunkra. És a fakupába a Salford City-t, a nagy riválisunkat fogjuk megkapni, ahogy most láttátok, és ott vagyunk a bajnokság tetején, elsőként. Remélem nem is fogunk onnan lemozdulni. Gyors eladjuk ezt a Herbertet, mehet nyaralni, de eladjuk, csak a játékos nem kérjük hozzá. Tehát egy 2 millióval megszabadítom saját magamat, nem izgat senkit. Nem kell nekünk a player, ott van, vigyed így, köszönjük szépen. A Trabzon Sport elviszi Herbertet, reméljük. Már itt is vagyunk. Már jó sokan bekerültek a 7 csapatába, mert nézzétek csak. Pillanat. Itt lehet nézni, hogy bekerült Boama az első forduló 7 csapatába, a másodosztályba. Bekerült Messi, bekerült Madi, és bekerült Jordi Alba. Ami nagy meglepetés, hogy Boama ott van a 7 legjobb belső védői között, a fordulók. Na mindegy, tegyük félre, mert itt egy Carabao kupával fogunk jönni. Ugye a kezdőcsapatunk nem változott, szóval nem fogom felsorolni, de ezt nem fogom szimulálni, nem fogom highlightolni, mert ugye ez egy Carabao kupa. Tehát akkor az első fordulót megnyertük 0-4-re az előző meccsbe. A hazai csapat nem más, mint ez a QPR. És megint idegenbe játszunk. Tehát mi az idegen csapat vagyunk, idegen csapat. Nem más, mint ők. Ennyi rengeteg Junior FC szurkolót nem láttam már szerintem 100 éve, igaz az előző meccsen biztos, hogy láttunk. De akkor mehet a meccs. És már egyből egy ellenfél már rugott kapura nekünk itt tenne, hogy kikapjunk, mert aztán ide szarok. Szóval nem baj, mert megyünk tovább. Szép, Keita. Keita, Varga Barna, másik nem üt el a labda. Jordi Alba fog szerelni, de nem szerel, mert hazudok. Cissé. Fityó. Cissé szerelj, vagyis Boama, megint hazudtam. Madi Keita. Megy Bakayoko a kapuba. De inkább kiadja a nagyfülű Suáreznek. Naby Keita megszerezte a labdát, de el is adja. Ingyen bogyó könnyen ment. Madi, Bakayoko, Keita,
Fityó. Lionel Messi befele tör, ellövi a hosszút, és Nardi véd, a QPR kapusa. Szöglet jön. 12. percben egy szöglettel következünk, amit Messi bead két Cambra fejére, és Fityó megy a kapuba. Balma lepasszolt a Keítának, és Messi kapja a labdát, Messi kapra lő, Nardi véd. Nagyon szép. Szépen viszi lefele Dembélé, de ez nem a Kousman Dembélé. Lehet ez a Mouss Dembélé. Jordi Albát körbe tette, de oldalhálót lőtt a kopasz, amit már bent láttunk. Az a vind, most jöttem rá, hogy az azt jelenti, hogy milyen gyorsan fúj a szél. Szóval a kopasznak nem kell izgulni, hogy lefújja a haját. Nem baj, Fityó passzol Varga Barnabásnak. Varga Barnabás kapra törhet, és kapra is tör, de még nem van az a fizikum meg, ami kéne. Madi fejel Bakayokónak. Bakayokó Keita Suárez. Suárez elveszít a labdát. Free. És Dibus nagyot ment. Meccsben tartja a Junior FC-t. Meccsben tart minket. Dibus bátyó. És ellövi, de fölé. Dibus, Cissé, Jordi Alba. Már Jordi Alba befele passzol Bakayokónak. Vagyis Cambra. Nem tudom, mi van megcserélve a két középpálya. Nem baj. Akkor Jordi Alba, Cambra. Cambra Suáreznek. Suárez átpasszolja Fityónak. Fityónak nem lesz jó. Ezért Bakayokó nem tud menteni. És Balma már jöhetne visszafele, de nem jön vissza, és Jordi Albának kéne jönni. És Dibus megint véd. Dibus lehet ezzel a meccs ember lesz. Madi küzd a labdáért, és meg is maradt, nekünk maradt az a labda. Fityó passzol Bakayokónak. Bakayokó kiadja Suáreznek. Suárez meg eladja, mert nem tudom, még harabdálja a fülét a Chelsea védőjének, vagy kinek is harapta meg. És Dibus ezt már nem tudja védeni. QPR Junior FC 1-0. Ezzel már nem tudott mit kezdeni Dibus. Össze kéne szedjük magunkat, hogy tovább jussunk a Carabao kupába. Suárez passzol ki Bakayokónak. Bakayokó passzol Fityónak. Fityó passzol Keitának. Keita Cambrának. Jordi Alba. Jordi Albánál megint a labda, nem tud kinek passzolni. Talán Varga Barnabásnak. Varga Barnabás be tud fordulni, és be is fordul. Ott van QPR Junior FC 1-1. 36. perc. Szépen megvolt. Ott kijátszottuk Jordi Alba. Kérte volna vissza a labdát, de hát Varga Barnabás ezt megoldotta, tehát majd kérheti vissza maximum a fizetését. Mehet tovább. Gyerünk fiúk, gyerünk lányok. A lányok maximum a lelátón gyerünk, hogy a fiúk ne unatkozzanak. Na mindegy, ez nem ide való. Mehetünk tovább, mert Boalmának meg kéne védekezni, amit el ne felejtsen itt a nagy támadások közben, de Fityó kipasszolja Boalmának. Madi jön befele, kipasszolja Keitának. Keita Madi. Jordi Albának is passzolunk, de De Bruyne meg itt nincsen. De Bruyne, csak elolvastam. Megijedtem volna, már De Bruyne itt van. Madi vezeti befele. Befele is vezeti, el is lövi Madi. A suhintottál rendesen. Zakariassen Keita. Kell a csere. Azt mondja, fáradt. Nagyon fáradt a fiatal ember. Ittam, bocsi srácok. Ugye láttátok, meg volt állítva. Kicsit még szarul vágok, de meg lesz annak is a következménye, hogy jó lesz. Nem baj, megyünk. Madi. Suárez. Varga Barnabás. Varga Barnabás kiadja Messinek. Messi nem hibázhat, mert akkor kikap.
És Messi nem is hibázik, beveri ugyanúgy, ahogy Varga Barnabás az előbb, és ugyanoda. Pókhálót már nem kell tisztítani, az meg volt Varga Barnabásnak. Varga Barnabás gól, passz, Lionel Messi gól. Gyönyörű volt. Nem nézzük végig, mert minek? Nyomjuk, gyerünk fiúk. Nyomjad. Még kb. Egy jó. Hát ez a videó egy 2 órás videó lesz. Aztán nyomjuk neki. Ugat a kutya a kurva anyját, nem baj, az se érdekel minket. Mondtam nektek, hogy ahol én játszok, ott a stadionok körül állatok vannak. Nem véletlenül. De mehetünk tovább. Boama. Ott vagyunk. Bakayoko. Kipasszolja Zakariassennek. Zakariassen Messinek. Messi meg a cselt olyan lassan csinálta, mint ahogy az öreg nénik vásárolják a farhátot. Bakayoko. És ott van Cissé. Hű, egy csipók, azt még Dibusznak pecsenye. Boama nem fogjuk lecserélni. Fiola, Botka Endre jöhet. És jön is. Már meg is volt a csere, csak el lett nyomba. Nem baj, mehetünk tovább. Varga, Zakariassennek. A Zakariassen futhatsz, mert még most jöttél fel, tehát neked kéne még futni. És fut is. Nagyon fut. Jó lassú vagy, de nem baj, de próbálkozik. Akkor is fut. És visszapasszol Messinek, mert már túlfutotta a lendületet. Messi Jordi Albát indította, de hát kiindította a világba, azt hitte biciklivel van. Nem baj. 53. perc, és az állás változatlan. Julian Brandt a Liverpoolhoz igazolt. Nem baj, hogy igazoljon. Ráér azért van, de közben Messi meg fut a labdáért, és küzd érte. Amit akkor látunk, amikor Messinél van a labda. A labda nélkül nem nagyon szeretünk küzdeni. De itt kinevelte Pinyő, hogy itt küzdeni kell. Endre Botka Lionel Messinek. Lionel Messi befeletől. Lionel Messi el is lövi, amit fejvel üt a játékos, semmi pánik. Majd itt a pálviasottal intézkedünk, azt meg blokkolják. Boamát mindig le akarják cserélni, de ne akarják már Boamát lecserélni. Hanem egy Bakayoko jön le és Abufani fel. És Lionel Messi passz ívelte Madi Kamrának, aki egy ollózó mozdulattal csak a felső állót találta el, de semmi pánik. Mert az állás változatlanul 1-2. 61. perc. Kiveli a kapus. Cissének meg kell lennie. Ne pattanjon a labda, és meg is volt, amit Jordi Alba mentett meg, de utána kivezette. Jordi Alba. Kamra megy érte, de nem bírja szerelni, meg kilépett szarul. A Boama megy és megpróbálja blokkolni, hogy Cissé ne legyen nehéz dolga. Boama elkapkodja, már fáradt a fiú. Fáradt, látszik a mozdulatain, hogy rossz döntéseket hoz, de nem baj. Mert megmentettük. Cissé jött, és Madi Suáreznek adja. De nem tudom, miért nem adta elé. De nem baj, mert kapunk egy újabb lehetőséget, amit Luis Suárez kiadott Varga Barnabásnak, amit még mindig nem tudok, hogy mi csináljuk vele. De Botka azt mondja, hogy ő elvállalja, mert ő nagy a fasza. És szöglet ez belőle, mert a kapus kivédte. Mert nem volt rossz a lövés, mert a rövidet vette be, a rövid felső sarkot, amit Kamrának már Abufanihoz került a labda. Itt össze-vissza pattog a labda, senki se tudja, hogy hol áll meg. De Cissé azt mondja, hogy ő elvállalja belső védőként, és blokkolták a lövését. Amit szarul helyeztünk el, mert most Botka egyedül megoldott 4 védőt az ellenféltől, csak hogy benn maradjunk a Karabó kupába. Semmi pánik, mert Varga Barnabás jön be, befele tör, és el is lövi, de a kaput elkerüli. Nem baj, fiam, jó volt. 73. perc, állás változatlan. 1-2. Cissé. Jó. Nem tud lefordulni az ember Jordi Alba, ott van még mindig az ellenfél seggibe, és csak hátrafele tudnak passzolni. Most jött egy kis lyuk, előre passzolnak és előre törnek, amit
Sziszének kéne blokkolni, de Dibusz véd. Gyerünk fiaim, nyomjátok meg, utolsó negyed óra. Utolsó negyed órában vagyunk, amit azt hittem, hogy kész, de hazudtam megint. Suárez kipasszolja, mehet vele Botka, nem érdekli senki, hogy ő ez nem területes. Mehet Botka, kipasszolja Messinek, Messi kapura tör, mert nem tud mit csinálni vele. Messi megpróbált egy cselt, de már kicsit öreg hozzá, így nem ment. Nem baj, Zakariassen. Varga Barnabáshoz fejelte a labdát, amihez kapunk egy szabadrugást, mert gondolom kiütötték Zakariassen, mikor felugrott azért a labdáért. És Messi azt mondja, hát a kurva anyátokat én ellövöm. És laposan lőtte egy meglepő mozdulattal, de szerintem a hangja nagyobbat szarik. Na mindegy, mehetünk tovább. Ott van Bohama, meg kell legyen az a labda. Meg is van. Hiába vagy fáradt, fiam, nyomni kell. Itt nincs mese. Öcsém, nyomni kell, nyomni kell, nyomni kell. 2-1. És a 84. percben Frey berakta a rövid felső sarokba, amit Dibusz már nem tudott védeni. Hátul már nagyon gyengék vagyunk, mert fáradunk. És így 2-2-re változott az árás 84. percben. De fiúk, nyomjátok meg, nem akarunk kiesni. Mert nekünk nem jó a büntető, mert abban nincsen jó sose. Akkor mindig az ilyenek kell nyernie, mert az úgy van. Messi, vissza Botkának. És ott vagyunk. És Zakariassen. És kipasszolja Madinak. Madi lő. Kivédi a kapus, gyerekek. Csináljunk már valamit. És Cissé megoldja. Fejes Jordi Alba. Madi. Nem tud mit csinálni vele, csak Abu Faninak adni. Abu Fani Botkának. Zakariassen azt mondta, hogy ő elvállalja, mert nagy a fasza, és ott vagyunk! 89. percben. 2-3 a Karabú kupába. Zakariassen a lövőcsára úgy elküldött két védőt, mint a boltba szokták a farhátért a nénit, de semmi pánik. Ott nagyon szép volt Botkán észrevétele, ott a lövőcsát nem látta senki, de elképzelted. Aztán a kis fiatal kapus, a Medri, vagy Meder, vagy mit tudom én mi a neve, senkit nem érdekel. 2-3 a 89. percben, ami ez már egy továbbjutás jelent. Tehát a Karabó kupát nyereséggel kezdtük, bajnokságot nyereséggel kezdtük, és nagyon jó remekelünk. Amit még hazudunk, mert még itt vannak egy beadásra, amit nem szabad, hogy büntető legyen. De büntető lesz! Ilyen nincs! 93. percben Bohama belül kezelt. Ami még pont kint volt, de mindegy, mert Dibusz Dénesnek ezt ki kell védeni, hogy nem akarja, hogy több ilyen legyen. És oda fogja hurugni a kapus. És oda húztam, gyerekek, hagyjatok már! Hát úgy oda húztam, mint a szél. Mi volt ez? Varga Barnabás egyedül egy szólóra fog kényszerülni, amit megállíthatatlan, mert Messinek passzolja. Még benne vagyunk a meccsbe szerintetek? Még benne kell, hogy legyünk. És nem vagyunk, Messi eladta a labdát. Gyerekek, ez 3-3 büntetőre kényszerünk az első Karabó meccsünkbe. Nagyon elkiabáltuk azt, hogy megnyertük, jól játszottunk, de ez egy kicsit erősebb ellenfél a bajnoksághoz képest. Következnek a büntetők, a QPR-nek az edzői ott magyarázzák, hogy mindenki középre fogja rúgni, és aztán kicsit a torkom meg van egy kicsit fázva szerintem, de itt vagyunk. Free, nem lőheti ugyanoda, de nem lövi ugyanoda. Keresztbe lőtte Suárez, ide kellenek a rutinos játékosok. A rutinos, ott van a rutin. Ott van a rutin. Ezt mondom. Hát ilyen nincs. Ezt mondom, gyerekek. Kivédi a kapus. Hát, hogy úgy felvertem oda, olyan erő volt benne, szerintem, hogy köpni nyár nem tudott volna a kapus. De ott vagy... Ez vicc. Ott voltam végig. Na, ott vagyunk, Messi belőle, azért ugorhatsz a csipó. Középen akartam maradni pedig, de nagyon.
Ott vagyunk, Zakariassen. Fú, gyerekek, védjük ki ezt. Hova fogja lőni? Nézzük a fejét. A fejét fogjuk nézni, gyerekek. A fejét fogjuk nézni. Ez eladott büntető, gyerekek. Ez el volt adva, ez a büntető. Hát hagyjál már, ott úgy védett a legelsőnél, hogy akkor ugrott el, mikor már bent volt a kapus, szórakoztok velem. A 93. percben meg úgy kaptam egy gólt, hogy ugyanúgy, hogy amikor már bent volt, akkor ugrott, és tudtam, hogy hova fog menni az a labda. Hát hagyjatok már. Mindegy, QPR, Junior FC. Ott mellé nyúl a labdának Dibus, ez is egy érdekes megmozdulás volt. Tehát minket érdemelt ez a meccs, gyerekek. Tehát erre nem tudok mit mondani. Hogy ilyen gólokkal ők már jutnának tovább, hát ezt nem tudom. Tehát hogy ezt nehéz feldolgozni, gyerekek. Ezt nagyon nehéz feldolgozni, ahhoz képest, hogy nekünk kellett volna nyerni, de a Carabao kupából kiestünk. Az első meccsen ez a meglepő mozdulatoknál van ilyen, mert ez, tehát nyernünk kellett volna amúgy nagyon is. De akkor ez van. Mert 3 meccsre rá következik a bajnokságból egy meccs, amitől szerintem a Gillinghamot kapjuk, de nem vagyok benne biztos. És eladtunk egy játékost. Szerintem itt van ez a... Igen, a 25 milliós. Elsők vagyunk, 21. helyzet ellen játszunk, ugye akkor ez a Gillingham, szerintem ott is van, tudjuk. Akkor már is a Play Highlights adunk egy jót. Highlights. Boama olyan fáradt, mint, tehát így azt el sem bírom hinni. Már nem tudom, hogy mitől 2 meccset kellett játszani, 2-t szimuláltunk, ugye már még nem volt köteljes csapat, de attól szerintem kellett volna elfáradni a gyerekek. De mindegy. Carabao kupából kiestünk. Hát a bajnokság, ott még a fakupa ott lesz, ugye? De hát igen, a fakupa az nehezebb, tehát nézzük, highlights. Ugye Pinyőre vagyunk ott most bízva. Szabadrugásra jöttnek a 6. percben a Gillingham. De jöjjenek, ráérnek. Bakayoko kifejeli, amit Varga Barnabás kifejelt, mehetünk volna egy kontrára, de nem kell nekünk kontra, mert Lionel Messi fog a 10. percben egy szólót bemutatni, egy szólózunk, meg gólt fogunk rugni, vagyis reméljük, és gólt rugunk. A hosszút megcélozza Lionel Messi egy kirúgást követően, szerintem ezt Dibus Dénes adta, ezt a gólpaszt nem tudjuk, mert highlights, és nem láttuk, hogy mi volt ott, de az állás változott, 0-1. 39. percben jöhet egy támadás, vagy mi jöhet a Gillinghamtől, amit nem tudom mi jöhet, de mindegy. Fejbe rúgták Fityót, jöhet egy szöglet. Junior FC jön egy szabadrugással, amit Luis Suárez azt mondták neki, hogy ha belövi, akkor nagyobb többletfizetést fognak adni, és ő azt mondta, nem kér több fizetést. Hát ez ennyi, ezért szeretjük a játékosokat. Lionel Messi jön egy szabadrugásra. És Lionel Messi jön is egy szabadrugásra. Megnézzük, mit tud alkotni a Külivel, de oldalhálót lőtt. 0-1. Gillingham, szóló. Azt ott le kell védekezni, gyerekek. Én nem tudom ki az Fityó, azt adjuk csak meg ott az oldalt.
Oldjuk meg, mert védő nem volt hátul, és megoldja. Rendben vagyunk. És counterattackot kaptunk, de szar helyre ment a labda. 0-1. 76. percben jöhet Juniornak egy atak. Egy támadás, de kiadjuk Lionel Messinek, mert ő szeret futni, azt mondta. De nem adta ki a játék, mert azt mondta, hogy nem futhathatjuk. Ez egy érdekes megmozdulás volt, pedig nyomtam a gombot. Ezért Zakariassennek ott kézzel lögdösik. Haló. Gillingham Junior FC 0-1. Ugye Lionel Messinek volt az a kiugratás, mozdulat, azzal megnyertük a meccset, hogy 0-1 lett. Gillingham Junior FC 0-1. Meccs hátán következik, mert a Junior FC most elindította a második meccsét is, Pinyő, és akkor lehet jönni. 15. helyezett ellen játszunk, ami nem más, mint a Bradford City, és most hazai pályán játszunk, ahol az állatkertek vannak, tehát állatkertes hazai pálya, ugye a Mester Training a stadionunknak a neve. Most meg tréningeljük őket. Nem nézzük végig semmi ilyesmi, a fekete csík az eléggé zavaró, de menő. Mehetünk tovább. Nyomjuk neki. 15. perc, egy Bradford City jön, egy kontraatakkal, egy kontrázakcióval. Most ezt ledurrantjuk, meg kell állítani. Nincs mese. Az mi volt? Mi volt Jordi Alba? Elfáradtál, fiam? Most kezdődött még csak a meccs. Nem már fárad? Végül is benne van a pakliba. És ott vagyunk. Szöglet lejönnek. Bradford City, 18. perc, jön a szöglet. Jordi Albának kell kifejelő ember lennie, és ki is fejeli. Violának. Viola kicsit fejelt ki, amit Dibus kivéd. Jordi Alba. Suáreznek passzolt, de nem tudom, hogy mi mehet a meccs. De nem megy. 35. perc, Junior kontrázhat. És Junior kontrázik is, mert Messit futtatná, és fut is Messi. Messi az fut. Nagyon fut. Agyig fut. Ott van benn. Kamra. Gól. Lionel Messi levitt az alapvonalig, visszahúzta. Madi Kamrát megvárta, mire fölcsatlakozik, és addig meg is lett a gól. Gyönyörű gól lett. Ezt szeretjük. Itt vagyunk, Varga Barnabás jöhet. Varga Barnabás kap egy kiugrató labdát. És Varga Barnabás jöhet. Ott kell legyen. A kapufát lőtt a fiú. Junior jöhet egy újabb szólóval. 45. perc. Még az első fél időnél tartunk. És úgy dönt, hogy Luis Suáreznek kell egy szólót bemutatnia. Nem baj, kapja Varga Barnabás. De Varga Barnabás nem kapja. Luis Suárez úgy dönt, hogy ellövi. Véd a kapus. Junior jött egy atakkal, a Junior FC jött egy atakkal. 46. perc. És 46. percben be is fogja lőni Varga Barnabás, de nem. Mert a kapus összeszedte magát és véd. És Junior FC jött még egy szólóval. Varga Barnabás révén jöhetünk szólóval, amit Varga Barnabásnak kell megmutatni, hogy ő igenis tud szólózni. De hát Varga Barnabás nem tud szólózni, mert 3 voltak előtte. 76. percben jött egy Junior kontraatak. Amit odaadunk Luis Suáreznek, de nem jött el odáig a labda. 88. percben még mindig kaphatunk egy. Hát még egy támadást kaphatunk. Igen, ott vagyunk, Luis Suárez nem fogja beadni. El van fáradva. Junior FC, Bradford City 1-0.
Jöttek a tréningre, ott az edzők el se tudja hinni, azt mondta, hogy dögöljünk meg, együk meg a marhát, ugye, amit termesztettünk, de nem terem, csak az alma. Ennyi. Nyomjuk neki, srácok, gyerünk. Még kellenek a meccsek, meccs hátán. Indulhat a meccs. Itt is vagyunk. Junior FC bekerült. A Junior FC-ből bekerültek Mady Camara és Lionel Messi a hét csapatába. Ezt Pinyő most mondta. Meg plusz a riválisunk ellen játszunk, aki 4. helyen áll. A Salford City ellen. Vendégbe persze. És Salford City Junior FC megküzd egymásért is. Ki is a rivális? Ki az erősebb rivális? Ott a majmok ugráltak a fán, meg ilyenek. De ezt a rivális meccset végig fogjuk játszani. Mert azért a riválisunkat csak rivális. Azt nem lehet csak úgy highlights-ba tenni, a rivális le kell nyomni, meg kell ölni őket. És látszik is, Cissé már egy nagyszerű mozdulattal odaugrott, de nem tudom, miért nem szaladtunk a labdáért, ha már megvolt a labda egyszer. Még kell még egyszer megszerezni. Nem baj, egy nagy mozdulatból, ama ott volt. Cissé megint szerel, Jordi Alba kapja, Madynak kiadja, Mady eladja. Boama, gyerünk, ott vagyunk a szeren, rajta vagyunk a szere, az kézzel blokkolt, így igaz. Nem állunk be a kapuban, az túl lovadás. Fű, hát ezért nem, hogy a kapuban nem kell beállni, még a lelátóig se kell leülni, belőtte valami nézőnk a szemébe. Mehetünk tovább. És itt már kapja is Varga Barnabás, csak nem tudom, mik ezek az indítások. De Naby Keita úgy levette, hogy még csak füstölni is fog a labda. De elküldtük. Szép cselek. Nem baj, megyünk tovább. Naby Keita. Azt azért nem kapunk semmi büntetőt. Büntetőt, szabadot. Ott vagyunk, Messinek kiadja. És Messi átvette, de nem bírta ellőni azt a golyót. Azt a bizonyos golyót. Jordi Albánk küzd a labdáért. Meg is van neki, de már kint rúgta el. Jordi Alba próbálja a labdát megszerezni. Meg is szerezte. Odaadja Keitának. Keita ki Messinek. Messi vissza. Messi rá is lövi. Jones véd. Nagyon szép volt pedig. Mehetünk tovább. Lionel Messi beadta a szögletet. Madynak a fejére is. Kapura is ment, amit Jones kiszedett a felső ficakból, mert az pókhálózós fejes lett volna. De nem baj. Tudtuk, oda megy a labda, be is csúszott. Ajaj, ott Cissé dolga van. Cissé megszerezheti a labdát. Meg is szerzi, más nem, akkor Boama fogja, de meg fogjuk szerezni azt a labdát. Azt a golyó nem kerülhet be a labda. A kapuba, és Dibus véd. Majd Dibus tesz arról, hogy mi mehet a kapuba és mi nem. De nem a riválisunk ellen fog bemenni a golyó a kapuba. Így igaz? Jól teszi. Lionel Messi átveszi úgy, hogy maga elé engedte a labdát. Lionel Messi el is indulhat, és csinált kényszerítőt Madyval, de nem értették meg egymást. Amit ugye Boamának kell leszerelni, de nem fogja leszerelni, mert ott vagyunk. Ki szépen! Ott egy kis félreértetődés volt, mert Boama felrúgta a saját kapusát, Dibust, amire a Salford City úgy válaszolt, hogy akkor üres a kapu, köszönjük szépen, berugom. Amit már Cissé nem bírt menteni, mert távol volt a kaputól 23. percben, akkor így vezet a Salford City. De megyünk tovább. Jordi Albát nem tudják megfogni. Barnabás már középen van, nem bírt fejelni, lefejelték. Ott vagyunk. Fityó. Mady ki Bakayokónak, és Bakayoko Messinek. Messi el fogja lőni. El is lőtte, védte a kapus. Nem rossz ez a Jones. Szépeket véd. De senkinek ne álljon félreértetődés, az agyában nem fogjuk leigazolni, főleg nem, mert rivális. Ott volt, szép volt a becsúszás, de nem ért lófasz se.
Ez már érhetett volna is, kijött a kapus, Dibusz kivédi. Nem kellett kijönnie, de kijöhetett volna. Ott vagyunk. Szép. Zsordi ad Varga Barnabásnak. És Bakayokónak adja. És Fityó mehet. Fityó megy és majd mint egy gyorsvonat. És eladja a labdát. Azt hittem oda csúsztunk, mert azt hittik oda megy a labda. De nem ment oda a labda, mert még az is átvert minket. De Boama blokkolt. És a blokkolás követően Madi is blokkolt. És Madi fölrúgja Suáreznek. Amit Suárez megmentett, de nem tudta jó helyre már irányítani azt a golyót. És elkerüli a lövés a kaput. Nagyon fúj a szél 15 km/h sebességgel. Boamát ezt meg is zavarta, hogy a hajába fújta a szél a levegőt. Nem a levegőt, a haját. Ott ne csúszkáljunk annyira bátortalanul. Piros lappal nem akarunk még küszködni. Mert kereten kívül nincs senki, és nem tudnák itt berakni, akkor addig padra se. Köszönjük szépen. Boama, Fityó, Bakayoko és Varga Barnabásnak nem tudta eljutatni a labdát. Gyönyörű vagy. Nyomjad, baby, ez azt szeretünk szívemből. Sziszé, azt meg kell legyen. Sziszé, az nem lehet piros lap, ugye? Hát a sárga. Az labda volt. Az tiszta labda volt. Ott rúgtál a labdát. És a szőke kurva, elnézést már a szőkéktől, de az piros lapot adott nekünk, hogy a sárga-fekete felületre tennék fel, de gyorsan ezt a szőke hölgyet, hogy kiállítja itt a játékosokat, pedig neki fekete volt még a vonalzója is, pedig azt a szőkék nagyon szeretik, de félretődés ne ejtsen senki. Ez nem a fekete felület, meg a sárga. Így hát Junior FC, Salford City, két klub megfordítása, 1-0. Nagyon előre akar törni a Salford City. És ezt mi nem fogjuk engedni neki. Ahhoz képest, hogy azt mondtam a videó elején, hogy nem lesz ebbe meccs, ahhoz képest már vagy 4.-5. játsszuk. Ott is kapunk egy labdát. Meg egy sárgát is szerintem, de nem kaptunk sárgalapot. Hát igen, ez ilyen rivális csapat, hát itt érezni kell a súlyát annak, hogy mekkora is szám, mert hogy az egyik nyer, akkor az jobban kell teljesíteni, amit Suárez már Keitának vissza. De ott Varga Barnabás lefogták kézzel, és nem tudott futni, ami az 50 percet betölti. Boama akkorát szerelt, mint Isten. Keita is szerelt. Szépen. És Suárez mehet a kapura. De Suárez nem bír kapura menni. Na, az ellenfél védői, nem tudom, gyorsak, vagy valami van velük. És Boama megint szerel. Gyönyörűket játszik most. Még az ő van egyedül hátul, nem akarunk senkit hátrakni, mert akkor támadásból veszünk el egy embert. Ami most kéne, mert 1-0 a Salford Citynek. Ott nem tudjuk, mit csinálunk, de megint elnyomták Varga Barnabást. Ott is Dibusz véd. Dibusz úgy felrúgta azt az embert, hogy még mai napig keresi a lábát. Semmi pánik. Madi ki Varga Barnabásnak. Varga Barnabás Messinek, de milyen passzok ezek? Hát gyerekek, ne szórakozzunk, már nem az óvodába vagyunk. Hát azért álljon már meg a menet. Fiola nem tud passz, ezt mondom. Hát mi ez? Akkor ki tud passzolni? Mégis valakit rakunk hátra, mert eddig ez nagyon gyengén teljesítünk.
Még ha azt mondanám, hogy Boama, olyan jó. Messinek kell csatát játszani a fiúk, az biztos. És 72. Abu Fani is feljött két a helyett. És ezt így kell megjátszuk, tehát még 2-0. Salford City Junior FC 2-0. Nem is nézzük vissza a gólt. Legalább egy döntetlen hozzunk már ki ellenük, légy szíves. Mehetünk. Zakariasen mehet is. Meg is tolja azt a labdát, azt a golyót. És nagyon szépen vezeti, amit fölrúgnak hát. És semmi. Hát nem fúj nekünk a bíró. Haló? Valami szórakoztató meccset kérhetünk? Hát itt van, nem látod. És magam beszélek, nem baj. Nyomjad neki. Ott van Lionel Messi, a pici. A pici. A 2 méteres torony mellett kibújt a hónaj szőrei alatt. És így 67. percben Salford City Junior FC 2-1. Nyomjuk, srácok, meg kell legyen. Meg is lesz a bogyó. Mondom én. De hazudok. Azt hittük, hogy kikíséri a labdát, de ez meglepő mozdulat volt, mert nem. És így akkor el is indulhat Abu Fani vissza Zakariasennek. Zakariasen befele hozza, de az csak egy testcsel volt, hogy Fityó be tudja adni. De olyan pici belül az emberünk, hogy nem fogja tudni beadni, vagyis de Messinek. 2-2, 72. percben Salford City Junior FC 2-2, úgy, hogy ember hátrányban van a Junior FC. A mester valamit nagyon tud. Valamit nagyon tud a mester, amit el kell tanulnia majd másnak. Most nézem, gondolkodik a mester, hogy nekünk majd egy belső védőt kell igazoljunk, mert ugye nincsen. És ott vagyunk, hát Jordi Alba, ballábas a gyerek, lövőcsellel elküldi a jobb védőjüket, és jobbal ellövi a rövidet. Egy meglepő mozdulattal vezetünk, amit ezt vissza kell nézni, mert ott egy lövő, és a jobbal elveri a ballábas. Mindjárt mondom, hanyadik percben, 75. percben. A 2-3 ember hátrányba, 76. percben léptünk bele. Azt a negyed órát ki kell bírjuk így is. Ott vagyunk, az a miénk kell legyen, de nem a miénk, mert hazudok, megint. Ott vagyunk, lövőcselre elmentünk, de Dibus véd, és Dibus még nincs készen erre, nincs kifejledve. Hogy a 75. percbe kaptunk még egy gólt. Erre nincsenek készen Dibus. Minden labdát, ami oda megy a kezei közé, kiüt. Ez nekünk így nem lesz jó. Edzetni kell nagyon sokat. A bossnak külön edzést kell vegyen neki. Hogy valaki legyen belőle. De lesz is valaki belőle. Ha nem belőle, akkor Zakariasenből egy meccsembere. De meccsembere nem lesz belőle. Az lesről lépett vissza, gyerekek. És ezért nem is ment a labdáért. Ő tudja. Nagyon kéne a gól és a pont. Ott vagyunk, szép. Fiola. Ugye Fioláról azt kell tudni, hogy ő még az anyját is felrúgná. Ahogy hallottuk Szoboszlainak az interjúából egyszer. De ez így is lesz, meg volt, meg marad is. Tudtam, hogy vissza fogja húzni, de ott vagyunk. 86. percben. Még egy utolsó előtti lehetőségünk van. És Lionel Messi kapura tör. Ő nem szokott hibázni. Nem is fog hibázni. Én azt mondom, és hibázott. Hogy maradna még meg az 5 centis farka, ami marad. Hát ilyet kihagyni. Hát ilyennel nem, ezért nem ő a gót. Látjátok, fiúk? Meg lányok. Hát ezt Ronaldo úgy beverte volna, hogy szerintem a háló kiszakadt volna, gyerekek. Tehát ezért ne szórakozzunk, már mindig kis kapunk. Nem kapunk ki. Max a levegőt kikapjuk, vagy a farkunkat a lányoknak. Na, ezt sípoljátok ki majd. Ott már mehet is. Lionel Messi kapura. Gyerekek, mit csinál ez a Messi? Nem ezért vettem, hanem hogy eldöntse a meccseimet. A nagy rangadó, mondhatni városi rangadónak, a Salford City Junior FC 2-2 lett. Nem is hazudok.
mert 3-3 lett. Szépen játszott Messi, ott az utolsó 10-15 percben, ott már vége volt a dalnak. Elfáradt, látszott a fáradtság. És meg kell nézni, hogy hol tartunk most a tabellán jelenleg. Ugye itt lesz majd egy piros lapunk. És ahogy látom, a tabellán elsők vagyunk. A 100%, de hol bírom megnézni? Így nem. Negyedikek vagyunk. 9 ponttal negyedikek vagyunk. Srácok, a Valszal, ez már össze-vissza mutat minden gyerekek. Az előbb negyediket mutatott 9 ponttal. De most akkor itt vagyunk. Láthatni lehet, a kezem is belóg már a videóba. Valszal az első, Junior FC a második. Ők nyertek 4-ből 4-et, mi 3 nyereség, 1 döntetlen. És akkor tehát ennyi volt ennek a videónak a lényege, hogy majd ezt fogjuk így következőleg folytatólagosan csinálni. A riválisok kupameccset le fogjuk játszani, a többi mint highlights. Ha tetszett a videó, nyomjuk egy lájkot, iratkozzatok fel, kommentbe jöhetnek majd, hogy ki legyen player karrier módba, meg a stb. Tudjátok, a Ronaldót nem felejtsétek el, hogy kinek van a nevében Ronaldo, azt írjátok be a kommentbe, tetszett. Tudjátok, iratkozzatok fel, minden. Csumi, puszi a popsitokra, szeretlek titeket, csumi!